felé fog lépni. Én indul neki. Nyomjál! Tett volna. Akkor jó már. Azt is csinálják. Pillakoztatikok ezt. Fogják ezt megcsinálni, ezt Kovács? Várjál, Gyere, megszabadkodj! Lök már még jobbra. Úgy. Pinta, pinta. Ne olyan, de nem eső vidám. Ne, vigyázz, hagyja. Ne, rángolj! És elmúltál vagy. Hé, azt a kiskályok. Gyere úgy, mint Kovács szokott! Gyere úgy hátrafelé. Gyere le úgy, ahogy Kovács szokott! Tartsd majd el, úgyis meg tudod csinálni! Erezd le magad. Nem megyek így! Csicska vagy! Azt mondod, hogy simán meg tudod csinálni! Lehet, ez én nem jövök élet. Amúgy nem tudom csinálni. De meg tudom csinálni. Aha, De én nagyon szar! Kit rosszat? Félek! Félek!